de búsan süt az őszi napsugára, az aradi vár tömlöcnek ablakára. Szánja azt a 13 magyar vitézt, ki a tömlöc fenekén a halálra kész. A magyarnál volt mindegyik generális, diadalmas, győzedelmes 100 csatán is. Bátran néztek szemek közé a halálnak, hiszen véle szem közt nem csak egyszer álltak. Uram, fia, az ítélet akasztófa, mintha gyáva úton állók lettek volna, mintha nem volnának méltók egy lövésre, katonához, férfiúhoz illő végre. Jaj, de boldog, kit először nevezének, hogy a halált legelőször ölelné meg. Jaj, de bezzeg, kit végsőnek hagynak hátra, majd társai szenvedését végig várja. Damjanicsot hagyták végső vértanúnak, hogy érezze terhét, kínját a bosszúnak. Kegyetlenül haragszik rá minden német, számtalanszor földig verte ő kelméket. Ott állt köztük mankójára támaszkodva, mint egy dűlő félben lévő templom tornya, mint vad tigris, mely vas közé vagyon zárva, ingerkedő gyermek sereg játékára. Körülnézett olyan hősen, olyan bátran, mintha volna honvédek közt a csatában. Bajtársai mind ott függnek már előtte, ő is indul, ő is megyen jobb életre. És megállt az akasztófa közelében, megöleli, megcsókolja keservében. Isten hozzád, szabadságom keresztfája, rajtad halok meg hazámért, nem hiába. Sülök forog már a hóhér a kötéllel, számolni egy magyar vitéz életével. Damjanics meg így kiált fel nyugalmában: vigyázz, fattyú, fel ne borzold a szakállam. Aradi vár, aradi vár, halál völgye, híres neves magyar hősök temetője. Teremjenek határidon vérvirágok, felejthetetlen legyen az ő halálok. Teremjenek határidon vérvirágok, felejthetetlen legyen az ő halálok.